Újra itt vagyunk, és mindenek előtt feliratkozásra buzdítok, ahogy szoktam. Tulajdonképpen nem is értem, hogy egy ilyen egyszerű műveletet, például a youtube.com-on a képernyő alatt kissé balra található gombra egyet kattintani, miért nem végez el automatikusan mindenki, aki most vagy máskor is néz bennünket, cserébe mondjuk azért, hogy utána láthat vagy hallhat egy esetleg számára fontos vagy érdekes beszélgetést. Ugyanezt akár a facebook.com-on is megtehetik, ott a fejléc alatt közvetlenül található a követem gomb, arra kell egyet kattintani. Hát, ha most feliratkoztak, illetve kattintottak. És akkor következzen némi tartalom előzetes a mai beszélgetésünkből. Ezt a te koncepciódat, tehát, hogy egy korkép szinte minden esetben levezethető a gyerekkori traumákból, mára milyen mértékben fogadta be a tudományos szakma? Majdnem semennyire. Hogyha elmész egy neurológushoz, sose fogják kérdezni, hogy milyen traumád volt, milyen volt a gyerekkorod, milyen stresszes az életed, hogy érzed magadat, hogy állsz saját magadhoz, hogy állsz a munkádhoz. Csak a fizikai tényezőkkel foglalkoznak. Pedig ott van a sok bizonyíték, több ismerősöm, világhírű ismerősöm van, akik orvosok, pszichiáterek, stb., akik szintén a traumával foglalkoznak. Általában tapasztalatunk az, hogy a legnehezebb közönség az orvosi közönség. Mert mondjuk teljesen be van csukva a számuk. Hosszú, több mint 3 évtizedes szerteágazó orvosi karrierjét követően vált világhírűvé, gyógyító módszerét sokfelé alkalmazzák. Az idén lett 80 éves a Kanadában élő, magyar származású Máté Gábor. Az újabb és újabb könyvei és nemzetközi előadásai számát tekintve ma is hiperaktív orvos, addiktológus, író és pszichoterapeuta, a függőségek és stresszbetegségek világhírű kutatója, több mint 2 éve egyszer már ellátogatott hozzánk, akkor számos szakmai és személyes sorsát érintő kérdést részletesen megbeszéltünk. Aki erre kíváncsi, az archívumunkban böngészve, de a YouTube-on a képernyő alatt a tartalomismertető végén is megtalálhatja és bepótolhatja az akkori találkozás élményét. Mivel Máté Gábor életműve a világról, de még inkább a szűken vett szakmájáról alkotott véleménye bőven tartalmaz olyan és annyi érdekességet, amelyeket 2021. júniusában nem volt időn kifejteni, úgy gondoltam, a legközelebbi magyarországi látogatás alkalmával érdemes lenne folytatni több félbehagyott témát is, kibővítve ezzel is a tőle szerezhető ismereteinket. Tehát ma újra Máté Gábor, a Kanadában élő orvos podcastünk vendége. Ahogy legutóbb, most is tegeződni fogunk, ahogy magánbeszélgetéseink során is szoktuk. Ahogy látom és követem, rendszeresen a világ megannyi vezető podcastjában vagy meghívott vendég. Mi az az eredetiség benned, amiért ilyen kapós vagy világszerte? Először is orvos vagyok, nem értem az orvostudományt, pszichoterapista vagyok. Annak dacára, hogy ezt sose tanultam, író is vagyok, és mint orvos a világ és az élet minden részével foglalkoztam. Tehát akár a gyereknevelésről, akár a lelki életről, akár az egészségről, vagy a betegségről, az elmebetegségről, a függőségekről, mindenről van egy eredeti álláspontom. Tehát az eredetiségedben van a titok? Az eredetiségem úgy látszik segít az embereknek. És mi az életfilozófiád? Mi a magadra szabott dolgod az életben? Mindig onnan kezdem, hogy keresem az igazságot, és hogy segítsek a világnak, amennyire csak tudok. Ez megint nem azt jelenti, hogy teljesen igazam van, hogy mindig jól teszem, de ez vezet engem. Akkor itt most tartunk pár másodperces szünetet, és aztán jön a beszélgetés érdemi része. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. OTP Travel, mert biztosan utazik. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank, váltsd velünk valóra! Ma podcastünk vendégem Máté Gábor, Kanadában élő világhírű orvos, addiktológus, író és pszichoterapeuta. Emlékszel-e arra a pillanatra, amikortól a
holisztikus szemlélet lett uralkodóvá a gyógyító munkádban. A holisztikus gyógyítás során ugye az orvos arra törekszik, hogy a beteget ne csak a tünetei vagy a szervei állapota alapján gyógyítsa, hanem a páciens általános fizikai és pszichés állapotát, környezetét, az orvossal való együttműködésének részleteit is feltárva, úgymond komplex módon közelítsen a beteghez és az ő betegségéhez. Szóval mi volt az a pillanat, amikortól a holisztikus szemlélet lett uralkodóvá a gyógyító munkádban? Nem tudtam nem látni, amit láttam. Tehát kezdtem észrevenni, hogy a fizikai betegség és a lelki tényezők, az érzelmi tény között nagy kapcsolat van. 2400 évvel ezelőtt a Szokratész azt mondta, hogy a mai orvosoknak az a nagy bajuk, hogy elvágják, elszakítják a testet a lélektől, az érzelmektől. Ezt már 2400 évvel ezelőtt mondta Szokratész? Azt mondta, hogy ez a baj a mai orvosokkal. De volt egy nagyon híres erdélyi eredetű magyar orvos, tanító és specialista Harvardi Egyetemen. Weiss Soma volt a neve. Weiss Soma. 1935-ben azt mondta, hogy a fizikai betegségeknek az érzelmi tényezők, pszichológiai tényezők épp olyan fontosak az eredetében a betegségnek, mint a fizikai, és legalább olyan fontosnak kell lenni a kezelésbe. Ezt mondta 39-ben, 40-ben ez a beszéde megjelent The Journal of the American Medical Association, ami az amerikai orvosi szakszervezetnek az újsága. Nagyon tisztelték a Weiss Somát Harvardon, de amit tanított, teljesen elfelejtették. A tudomány egyébként miért utasítja ezt el? Miért nem hisz abban, hogy a betegségek egy bizonyos része, ha nem is mindegyik, lelki eredetű? Sándor, ez ami furcsa. A tudomány ezt nem utasítja el. A tudomány ezt kimutatja. Az orvos gyakorlat, a praxis, ez utasítja el. Tehát a tudományos bizonyíték az érzelmeknek és a testnek az egyességéről abszolút kételj nincsen. Tehát a tudomány ezt elfogadja? Kimutatja részletesen, mert az immunrendszer össze van kapcsolódva az agyhoz, és az agy össze van kapcsolódva a szívhez, és az idegrendszerhez, a hormonokhoz. Tudományos alapon itt vita nincsen. És akkor hol bukik meg a dolog? Hogy amit a Szokratész észrevett már 2400 előtt, a nyugati eszmébe ez az egyesség nincs elfogadva. Tehát azt mondod, hogy ha a test és a lélek egyetlen rendszer, egymástól elválaszthatatlan, például egy érzelmi megrázkódtatás megjelenhet akár egy, teszem azt, rosszindulatú daganat formájában is, mert hatással van az immunrendszerre? Egy tanulmány Harvard Egyetemről 4 évvel ezelőtt kimutatta, hogy azok a nők, akiknek komoly tünetei vannak a post-traumatic stress zavarnak, meg van duplázva a pedefészek rákja lehetősége. Másik tanulmány kimutatta, hogy azok a szülők, akik egy felnőtt gyereket elvesztettek, vagy háborúba, vagy balesetbe, nagyobb az esélyük a vérrákokra és a csontvelőrákokra. Egy dániai tanulmány kimutatta, hogy a szülők, akik egy gyereket elvesztettek, duplázva van a rizikójuk a szklerózis multiplexre. És én mondhatnám több száz ilyen példány. Ez azt is jelenti, hogyha vagy a beteg, vagy az orvos, vagy adott esetben mondjuk együtt ketten megfejtik a betegség lelki okát, akár együtt meg is tudják szüntetni az adott betegséget? Konkrétan van tapasztalatom olyan emberekkel, akiknek vagy szklerózis multiplexük volt, vagy másfajta autoimmun betegségük volt, ahol az immunrendszer megtámadja a testet, és akik megváltoztatják az életüket, szeretik magukat, ahelyett, hogy elnyomják az érzéseket, gyógyulnak. Most nem állítom, hogy mindenkit meg tudjuk gyógyítani, de sokkal több embernek tudnánk segíteni, hogy ezek a dolgokat látnánk és elismernék. Az érzelmeknek az a szerepe általában, az a szerepe, hogy beengedik, ami támogató, ami kedves, ami tápláló, és elutasítja azt, ami veszélyes és kellemetlen. Most mi az immunrendszernek a szerepe?
ugyanaz. Az immunrendszernek az a szerepe, hogy beengedje a testünkbe a vitaminokat, az egészséges baktériumokat, a tápláló ételeket, de úgy visszautasítja és elpusztítja a veszélyes baktériumokat, a vírusokat, mérgeket, stb. Ugyanazt a szerepet játsszák. Na most, sajnos a mai világban sok gyerek úgy van nevelve, hogy megtanulják nagyon korai korba, hogy el kell nyomni az érzelmeiket. Itt ne legyél mérges, ne is legyél túl izgatott. Na most, aki lenyomja az érzelmét, lenyomja az immunrendszert is. És ki is van mutatva a laboratóriumban. Van egy bizonyos fajta sejt, natural killer cell angolul, természetes gyilkoló sejtek, fehér vérsejtek. Azok, akik lenyomják a haragot, az egészséges haragot, azok csökkentik ezeknek a sejteknek a tevékenységét. Gyógyítói szemléleted két alapelemén, tehát a most tárgyalt test és lélek elválaszthatatlan egységén túl, munkásságod másik kulcseleme a stressz elmélet, illetve a trauma. Hogy függ össze? Hogyan következik egymásból a test és a lélek egysége, a trauma, valamint a stressz? Nem minden stressz traumatikus, de minden traumatikus esemény stresszes. Na most, képzeljük el, és ez túl gyakran megtörténik, hogy egy gyerek szexuálisan bántalmazva van. Mi az ő zsigerérzése, mikor ezt a szenvedést tapasztalja? Azt, hogy harcoljon, vagy ne tegyék vele, vagy hogy elmeneküljön. Na most képes egy 3 éves gyerek harcolni? Vagy menekülni? Nem. El kell folytania a zsigerérzéseit. Az azt jelenti, és ez az elfolytás, ez benne marad. Ez a trauma. Mikor bizonyos részünket lenyomjuk, mert nem szabad kifejezni, akkor az egészség eltűnik. Na most, az ember egész életében olyan helyzetekbe fog kerülni, ami stresszt okoz neki. Azért, mert nincs meg a védelme a stressz ellen, és mi nincs meg a védelme, mert a túlélése azt kívánta, követelte, hogy elnyomja a saját magát. A te munkásságodban miért a trauma meghatározó? Miért ez a kályha, ahonnan érdemes elindulni egy személyiség feltárásában? Amint le is írom egy pár könyvembe, mikor 11 hónapos csecsemő voltam, anyám átadott egy teljes idegennek. Üldözés alatt éltünk. Anyám nem tudta garantálni az én túlélésemet, sőt, ő se tudta, hogy mikor fog meghalni. Tehát átadott egy idegen keresztény nőnek. De nem ez volt a trauma. A trauma nem az, ami velünk történik. A trauma az, ami bennünk történik, abból kifolyólag, hogy mi történt velünk. Tehát az én trauma nem az volt, hogy anyámtól el voltam szakítva 6 hétig. A trauma az volt, hogy ebből énnek az öntudatom az lett, hogy én nem vagyok szereteteméltó. Mert aki nem szereteteméltó, azt adják a valaki idegennek. A másik hit, ami be volt diktálva, hogy nem vagyok fontos, nem számítok. Na most, milyenek a hatása? Házasságomban, amikor a feleségem nem olyan barátságos, mint én szeretném, mit hiszek rögtön, hogy el vagyok hagyva. És úgy reagálok, mint egy dühös, 12 hónapos gyerek. Azt jelenti, hogy ez az érzelmi emlék vezeti és meghatározza a viselkedésemet, ami sok stresszt okoz. Egyik. Másik, hogyha azt hiszem, hogy nem vagyok fontos, mert a gyereknek kell az érzés, hogy fontos. Nem azért, mert ezt teszi, vagy azt teszi, hanem azért, mert létezik. Ez minden gyereknek szükséges. Hogyha bennem nincs meg az érzés, hogy fontosak, akkor mit fog csinálni? Orvos leszek. És akkor éjjel-nappal dolgozni fogok, hogy mindig bebizonyítsam magamnak és a világnak, hogy nekem jogom van itt lenni. Ez persze, ez a munkaholizmusnak hívják magyarul. Ez sok stresszt okoz, és betegséget is okoz. Tehát így lép fel a trauma az életben.
De a te traumád kivetíthető minden emberre? Úgy értem ezt, hogy tehát a legtöbb ember valamiféle módon traumatizált, valamiféle traumával él? A mai világban igen. Nagy T-traumának nevezek. Ez amikor bántalmazva van a gyerek, érzelmileg, vagy fizikailag, vagy szexuálisan, vagy hogyha egyik szülő üti a másikat. Ezek mind ki van mutatva, hogy ez a tényezők emelik a betegségnek a rizikóját, emelik a függőségnek a rizikóját többszörösen, a autoimmunbetegségeknek, depressziónak, ADHD-nak, stb. Ezek a úgynevezett nagy T-traumák. De ez a nagy T-trauma, ez legfőképpen gyerekkorban éri utol az embert? Mindig. Mert a gyerekkorban fejlődik az agyunk és a jellemünk. De mi van azokkal a gyerekekkel, akik teljesen harmonikus családban nőnek föl, és nincsenek traumatizálva, nincs trauma az életükben? Ilyen is van, nem? Van, de a mai világban egyre ritkább, és megmondom miért. Mert a trauma egy görög szóból ered, ami azt jelenti, hogy seb. Tehát valaki meg van sebezve érzelmileg. Na most kétféle módon lehet megsebezni a gyerekeket. Egyik az, hogy olyan rossz dolgokat teszünk velünk, amit nem szabadna. Ezekről beszéltem most. A bántás, stb. De van egy másik fajta mód, ami szintén a gyerek meg van sebesítve, az nem az a rossz dolgok, amik történtek velük, hanem a jó dolgok, amik nem történtek. A gyereket úgy is lehet bántani, nem csak, hogy bántjuk őket, hanem, hogy nem nyújtjuk meg nekik azokat a körülményeket, ami a szükségleteit megismerik és megnyújtják. Ez nagyon gyakori a világban. Nem azért, mert a szülők nem szeretik a gyereküket, nem azért, mert nem próbálnak, hanem hogy olyan sok stressz alatt élnek, és egy egyre inkább veszélyesebb és elidegenítő világba, hogy nagyon nehéz mai időkben szülőnek lenni. Amit most mondtál, abból az is következik, hogy egy gyereket úgy kell nevelni, hogy az összes érzelmet megélhesse. Ezt csak mondjuk annyit tennék hozzá kérdésként, de hogyan kell ezt csinálni? Honnan tudja az ember, honnan tudja egy szülő, hogy mi minden kell a gyereknek ahhoz, hogy ne legyen traumatizált? Vannak szülői ösztönök, és van a szülői szív, amiben megvan a valóság és a igazság. A baj a mai világgal többek között az, hogy elszorítja, elfolytja a szülői ösztönöket. Az ősembereknek semmi bajuk volt gyereket nevelni. Sokkal jobban neveltek gyereket, mint mi. Mert tudták a szívükből. Például az őslakosok sose tették le a gyerekéket. Mindenhol karba tartották őket, hordták őket a hátukon, vagy a hasukon. A gyerek ment oda, ahol a szülő ment. És olyan nem volt, hogy a gyereket letesszük, a gyerek sírjon, mert kívánja a kapcsolatot, kívánja a kötődést, kívánja a közelséget a szülőknek. Olyan nem volt, hogy ezt a gyereket hagyták sírni. A mai világban szakemberek azt tanítják a szülőknek, hogy ha meg akarod a gyereknek tanítani, hogy kell aludni, nem eljétek fel. Hagyjátok, hogy sírjon. Na most kérdezd meg akármelyik anyát, vagy apát is. Mit érez, mikor a csecsemője kiabál és sír, mert követeli, hogy emeljék fel. De nem tesszük meg, mert a szakember azt mondta, hogy így elrontjuk a gyereket. Tehát nem figyelünk a szívünkre. Ott van az érzés bennünk, de majd nem hallgatunk rá. Ezt a te koncepciódat, tehát, hogy egy korkép szinte minden esetben levezethető a gyerekkori traumákból, mára milyen mértékben fogadta be a tudományos szakma? Majdnem semennyire. Hogyha elmész egy neurológushoz, sose fogják kérdezni, hogy milyen traumád volt, milyen volt a gyerekkorod, milyen stresszes az életed, hogy érzed magadat, hogy állsz saját magadhoz, hogy állsz a munkádhoz. Csak a fizikai tényezőkkel foglalkoznak. Pedig ott van a sok bizonyíték, több ismerősöm, világhír ismerősöm van, akik orvosok, pszichiáterek, stb., akik szintén a traumával foglalkoznak. Általában tapasztalatunk az, hogy a legnehezebb közönség az orvosi közönség. Mert mondjuk teljesen be van csukva a szemük. De pár évvel ezelőtt megalapítottak
Harvardba egy mind-body medicine intézmény, illetve egy test és lélek intézmény. Tehát kezdődik, de nagyon-nagyon lassan. Ha már a traumáról beszélgetünk, szerinted miért van az, hogy a kor, amelyben élünk, beteggé teszi az embereket? Ezzel összefüggésben ugyanis egy közelmúltban megjelent tanulmányban azt olvastam, hogy az Egyesült Államokban, ami mégiscsak a világ leggazdagabb és legbefolyásosabb országainak egyike, az amerikai állampolgárok 70%-a legalább egy gyógyszeren él, 40%-uk pedig minimum 2 gyógyszert szed. És a szóban forgó tanulmány szerint itt nem a környezetszennyezésről, vagy az egészségtelen táplálkozásról van szó, hanem arról, ahogyan a kultúrán kezeli az emberi kapcsolatokat, amilyen típusú életbe kényszeríti bele az embereket. Nézd, hozzájárul a környezet szennyezése, hozzájárul a borzalmas ételek, amit az emberek esznek. 2, vegyünk például a magányosságot. Az amerikai főorvos, a Vivek Murthy, admirális, egy orvos, most készített egy riportot a magányosságról. A nyugati világban egy magányossági járvány van. Angliában van egy magányossági miniszter is. Olyan rossz a magányosság. És a magányosság annyira emeli a betegség esedékét, mint 15 cigaretta egy nap. De a magányosság is adott esetben azt mondod, hogy traumatizál? Illetve stresszt okoz, és akik magányosak, gyorsabban betegednek, súlyosabban betegednek, és hamarabb halnak meg a betegségektől. Tehát az érzelmi támogatás nélkül a test egyszerűen nem reagál. Na most, ha megnézzük az észak-amerikai őslakosokat, az ő élet nézetük szerint az egészség 4 alapon áll. Egyik a fizikai lényünk, a testünk, 2 az eszménk, beleértve a gondolatainkat és az érzelmeinket, 3 a szociális, illetve a társadalmi viszonyunk másik emberekhez, és 4 pedig a lelki, hogy érzük-e magunkat valami nagyobb ténynek részeit, vagy teljesen egyedül képzeljük magunkat. Tehát az egészség ezen a 4 alapon áll. Igazuk van. De azt akkor mondhatjuk, hogy a trauma lényegében civilizációs termék? Hiszen a társadalomban való létezés olyan viselkedési technikákat, olyan együttélési szabályokat szült, amelyek a mindennapi életet, az emberek együttműködését kellene, hogy könnyítsék, ám a számtalan mindenfajta megfelelési kényszer az élet hétköznapjaiban egyrészt torzítja a személyiséget, végső soron pedig ezek, ahogy ezt te állítod, még meg is betegítenek. Ugye? Pontosan. Na most, a mi fajunk, a Homo sapiens, itt vagyunk kb. 200 000 éve. Kicsit kevesebb, kicsit több, de kb. Annyit. Hol laktunk? Kint a természetben. Milyen körülmények között? Kis csoportokba. Ahol a gyerekek egész nap a felnőttekkel voltak, ahol a gyerekek mind hordták mindenütt, ahol az embereknek össze kellett működni, hogy túléljék a veszélyeket és a kihívásokat. Tehát amit civilizációnak hívunk, 12 000 év, 15 000 év, és persze sok vívmánya van a civilizációnak, senki sem akar visszamenni a dzsungelba, nem arról beszélek. Arról beszélek, amit elvesztettünk, és amit elfelejtettük a természetünkből, mert a természetünket az evolúció formálta és határozta meg. Mennyire humán jellegzetessége a trauma? Van állati trauma is? És amennyiben létezik ilyen, az miben különbözik az emberitől? Akárkinek volt volna kutyája, tudja, hogy lehet traumatizálni az állatokat. Mert hogy egy kis kutyát bántalmazzuk, félemlítjük, az egy traumatizált lény lesz. Az anyóm sem nagy állatszerető volt, és adoptált, örökbe vett egy kutyát, aki bántalmazva volt kiskorában. Az a kutya, amikor egy férfi bejött a szobába, bebisilt. Miért? Mert egy férfi bántotta őket. Igen, minden állatot lehet traumatizálni. Éppen azért, mert minden állatnak megvan az érzelmei, és minden állatnak meg lehet sebezni az érzelmeit.
Egyébként egy beteg ember hogyan tud rájönni arra, hogy szenvedésének eredete gyerekkori természetű, másrészt képes-e rátalálni a megoldásra saját magától, vagy ez csak szakember vezetésével megy? Vannak időnként olyanok, akik ezt megtalálják saját maguknak, és írok is ilyen emberekről. De általában erre segítség szükséges. És én nem kívánom, hogy követelem az orvos kollégáimtól, hogy minden ilyen trauma szakemberek legyenek, csak azt kérem, hogy ismerjétek fel a trauma formáit, és legalább javasold a betegednek, hogy esetleg ez a szívbetegséghez, vagy ez a rákhoz hozzájárult a stressz, esetleg hozzájárult a trauma. Csak azt kérem, hogy vessük fel a kérdést. De azt mondod, hogy azért az embernek, önmagának a saját betegsége lebontásakor nem egyszerű dolog rájönni arra, hogy az egész mögött a stressz van. Van egy nagyon híres amerikai énekesnő és zenész, Sheryl Crow a neve. Ismerjük. Jó. Akinek mellrákja volt. És ő azt mondta, hogy a mellrákom előtt én mindenki másnak az érzelmeit és érdekeit sokkal foglalkoztam, és mindig volt egy hang a fejembe, ami azt mondta, hogy nem vagy elég jó. A mellrákom megtanított, mondja a slagról, hogy ne figyeljek ezekre a hangokra, és hogy tegyem a saját érzelmeimet előre. Na de látod, itt is be kellett következni a bajnak, hogy az ember elkezdjen önvizsgálatot tartani, és feltárja önnön maga esetleges bajának a forrását. Pontosan, ezért a normális vagy könyvemben van egy fejezet, ami az a címe, hogy a borzalmas tanító. Senkinek se ajánlom a betegséget, de sokak, akik betegek, tanultak ebből. Na most, Ausztráliában van egy palliatív nővér, aki írt egy könyvet, hogy a haldokló, vagy a halálos betegeknek legnagyobb megbánása. Mi volt a legnagyobb megbánása? Az volt, hogy nem volt meg a bátorságom, hogy saját magam legyen. Mindig másnak akar megfelelni, nem úgy éltem, hogy én akartam, hanem elnyomtam a saját lényemet ahhoz, hogy mások szeressenek és elfogadjanak. Na most ezt mondta a Sája János is, hogy a legnagyobb stressz az, amikor nem vagyunk saját maguk. Na most, a harmadik megbánása a halálos betegeknek az volt, hogy nem volt meg a bátorságom a saját érzelmeimet érezni és kifejezni. Inkább elnyomtak őket, hogy mások elfogadjanak. Ahogy azt az előző beszélgetésünkből és számos veled készült interjúból is tudom, egy olyan életközepi, súlyosan nyomasztónak érzett, igencsak boldogságdeficites állapot, és a különféle orvosi praxisban töltött év meg annyi tapasztalata indított téged arra az önfeltáró kalandra, amelyből végül megszületett az együttérző feltárás, jól mondom, módszere, igen. Amit még jogilag is levédettél, mint tudom. Mi ennek a módszernek a lényege? A lényege az, hogy mindenképpen benne van az igazság, a valóság. És hogyha az ember ügyes és jó kérdéseket tesz fel, ezek feltárítják az igazságot az emberbe. Feltárják? Igen, feltárják. Tehát ameddig a tudatosság képesség bennünk van, az egészség lehetőség is bennünk van. Tehát a jó kérdésekkel az emberek és támogatással az emberek megtanulják a saját egészségüket. De ezzel azt is mondod, hogy a jó kérdések előfeltétele az egyik a tudatosítás, annak a tudatosítás, hogy probléma van, hogy valami nem stimmel, illetve hogy az a valami miért nem stimmel. Ha jól emlékszem, lehet, hogy nem jó példa az ide, Buddhához kötik azt a mondást, hogy szenvedésünk okának felismerése az első lépés a szenvedéstől való megszabadulás felé vezető úton. Ezt mondta a Buddha, igen. Én sok évtized alatt minden öntudat nélkül éltem az életemet. És egyszer csak rájöttem, hogy depressziós voltam, hogy a házasságomban sok feszültség volt, hogy a gyerekeim féltek tőlem. Miért viselkedtem én így? Hát akkor kezdtem kutatni az ilyen dolgoknak az alapját. De mitől tudatosult benned mindaz, amit most elmondtál egykori önmagadról? Tehát mitől jött a felismerés? A szenvedéstől. Bele kell szenvedni az igazságba.
És sajnos legtöbben úgy vagyunk, hogy amíg nem szenvedünk, akkor elfogadjuk az életet úgy, ahogy van. Hát ez az. Valószínűleg te is találkoztál olyan emberekkel, akik fel se fogják, hogy valami nem stimmel, bár szenvednek, de azt gondolják, hogy az élet ilyen, el kell viselni azt annak borzalmaival együtt. Csak azért, mert már egész életükben hozzá vannak szokva, hogy szenvedés alatt élnek, és nem is hiszik el, hogy van valami másfajta lehetőség. De legtöbb emberben valami fog történni. Vagy egy kemény elválás, vagy ismételt kudarc, vagy egy betegség, fizikai betegség, vagy egy depresszió, vagy egy idegesség. Valami fog történni, ami arra mutat, hogy itt valami nem stimmel. A kérdés az, hogy figyelünk ezekre a jelekre, vagy pedig elhanyagoljuk őket. Most olvasom egyébként ezen az utamon a Márai Sándor füves könyvét, és azt mondta benne, hogy a legnagyobb kihívás és feladat az önmegismerés. Ez se egy új gondolat, mert az ókori delfiai bölcs, jósok ott a falon azt mondta, hogy ismerd meg saját magad. Tehát ezzel a kérdéssel az emberek már évezredek óta dolgoznak, most már tudjuk, hogy az önismeret nélkül milyen fajta szenvedéseket okozunk saját magunknak. Na de az is egy kérdés, hogy másfelé nyissam a problémát. Mi van akkor, ha valaki ugyan felismeri, hogy baj van nála, de nem akarja kinyitni az önvizsgálata ajtaját, mert tart attól, hogy túl sok fájdalmat talál a küszöbön túl. És a fájdalom, mint tudjuk, könnyen elvezethet a függőbetegségekig, ugye? Pontosan, de forszírozni, kényszeríteni ilyen kutatásra, öntudatra senkit sem lehet. De ezzel szemben, hogy az emberekkel én beszélek, én azt mondom nekik, hogy a fájdalom, amitől félsz, te már tapasztaltad kisgyerekkorban, és túlélted. És sose leszel olyan egyedül, olyan sérülékeny, olyan tehetetlen, olyan segítség nélküli, mint akkor voltál. Hát, hogy akkor túlélted, és akkor kibírtad, most is ki fogod vinni. Miért kulcsfontosságú az önazonosság? Mert a hiányába hamis életet élünk. Hány ember rájön 50 éves korában, vagy 40 éves korában, hogy kinek az életét élnem tulajdonképpen? Ki éli ezt az életet? Aki nagyon el van távolítva saját magától, nagyobb az esélyéke a fizikai betegségre is. Vagy például vegyünk egy lelki betegséget, a depressziót, ugye? Most mi a depresszió? A depresszió azt jelenti angolul, hogy valamit lenyomjunk. Mi van lenyomva a depressziósnak? Az érzelmei. Miért nyomta az érzelmeit? Mert megtanulta, hogy éli és kifejezi az érzelmeit, nem fogadják el, nem fogják szeretni. És az elfogadás és a szeretet a legfontosabb. Amerikában tanulmányoztak 2000 nőt 10 év alatt. Azok a nők, akik boldogtalanul házasságban voltak, és nem fejezték ki az érzelmeiket, a 10 év alatt 4-szer annyira volt a halálok rizikója, mint azok a nők, akik szintén boldogtalanul házasságban voltak, de kifejezték saját magukat. Tehát megint mondom, hogy az érzelmeket nem lehet a testi egészségtől elvenni, az mindegy. De rengetegen élnek részben vagy egészben hamis életet, részben gyerekkori megküzdési stratégiák következményeként, részben pedig amiatt, hogy egy idő után elkezdjük magunkat azonosítani egy bizonyos státusszal, pontosan, bizonyos vagyoni helyzettel, társadalmi osztállyal, miközben nem valósak, nem önazonosak ezek. Ugyanakkor legalábbis én így látom, nagyon nem könnyű kitörni ebből a börtönből, hiszen az ember érzése az, hogy rengeteget veszíthet. Elveszíthetjük a barátainkat, a vagyonunkat, csalódást okozunk a szüleinknek, gyerekeinknek, és így tovább. Hogy lehet feloldani ezt az ellentmondást? Ez nagyon nehéz és nagyon fájdalmas tud lenni, mert teljesen igaz, hogy te most hirtelen rájössz arra, hogy te egy hamis életet élsz, és másoknak akarsz tetszeni, vagy azt kívánod, hogy mások tiszteljenek, vagy elfogadjanak, és te valahogy rájöttél, hogy ez nem az igazi lényed, akkor fellép az a veszély, hogyha saját magad leszel, nem fognak elfogadni. Tehát azt mondom az embereknek, hogy most
két lehetőség van. Mind a kettő fájdalmas. Egyik az a visszautasításnak a fájdalma, vagy az önelnyomásnak a fájdalma. Most melyik fájdalmat akarod? Mert fájdalommentes megoldás nincsen. De azt megint mondom mindenkinek, hogy nem vagy olyan tehetetlen, nem vagy olyan sérülékeny, nem vagy olyan segítség nélkül, nem vagy olyan gyenge, mint akkor voltál. Tehát akkor nem volt választásod, mikor gyerek voltál. Most, mint egy felnőtt, már esetleg kibírod a fájdalmat. Tehát választanunk kell a között, hogy vagy önazonosság a járulékos nehézségekkel, vagy a továbbra is hamis élet, annak minden költségével együtt, és ezt kinek önmagának kell eldönteni. De az is egy kérdés, legalábbis így megfogalmazódik bennem, hogy mi győzhet meg valakit arról, hogy a hitelesség választása olyan előnyökkel jár, amelyek messze túlmutatnak a folyamat nehézségein. Nézd, először is ideálisan ez a kettő lehetőség nincs kizárva egyik a másiktól. Ideálisan lehetünk saját magunk is, és tényleg sokan úgy találják, hogy amikor megtalálják saját magukat, akkor az igazi barátaik ünnepelik a dolgot. Azt mondják, hogy végre. Na akkor itt most a beszélgetésbe beiktatunk tényleg csak egy pár másodperces szünetet, addig kérlek így áll, mert azért ez a megfázás most elkezdett, hogy mondjam, fokozódni, jó. De aztán pár másodperc múlva visszatérünk Máté Gáborral. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Újra itt vagyunk Máté Gáborral, a Kanadában élő világhírű orvossal, addiktológussal, íróval és pszichoterapeutával. Az hogy van, hogy gyógyítóvá válik az ember, mint te is, emberek tömkelegén segítettél, csak egyetlen embert nem tudtál hosszasan meggyógyítani, saját magadat. Egyáltalán miért következett be az a pont, és mikor, amikor hozzáláttál önmagad feltárásához? Amikor rájöttem, hogy boldogtalan vagyok, és hogy a munkahalmazom sok stresszt okozott, és hogy a házasságomban komoly bajok voltak. 40-es, 50-es években kezdődött az én életemben, és ennek a munkának sosincs vége. Tehát egyszer csak rájössz 40-50 éves korod környékén, hogy sok minden nem stimmel az életedben, ja. És akkor belekezdesz egy önfeltárásba? Sőt, még kitizáltam azokat, akik ilyen belső dolgokkal foglalkoztak, azt mondom, hogy miért nézik a saját köldöküket. Inkább a világot változtassuk meg. Tehát én még kritizáltam őket is. De aztán bevontad a folyamatba az általad ugyancsak traumatizált gyerekeidet, majd a feleségedet is. Yeah. Mikor és miért? A házasságomban sok feszültség volt, boldogtalan voltunk, és nem érthettük egymást. Én persze mindig azt hittem, hogy ha csak a feleségem kedvesebb lenne, vagy jobb lenne, vagy szeretőbb lenne, akkor én boldog lennék. És nem vettem észre, hogy a forrása az én viselkedésémnek és az érzelmének bennem van, nem tőle van, hanem bennem van. Na de minek a következtében jöttél rá arra, hogy traumatizáltad a családtagjaidat is? Mert a gyerekeim szenvedtek. De ők ezt szóvá tették neked? Hát láttam. Kifejezetten voltak idők, amikor a gyerekeim féltek tőlem, ami se nem jó, sem egészséges, sem nem természetes. Nagyon könnyen és váratlanul dühbe tudtam gorolni. Nem azt, hogy ütöttem őket, de amikor dühös voltam, kiabáltam, és a légkör nagyon nehézkes volt. A feleséged, illetve a gyerekeid traumátlanítását te magad végezted, vagy olyan kollégádra bíztad ezt, akit előzetesen felvérteztél a saját elképzelésed szerinti ismeretekkel? Az teljesen tőlük függött mindig, hogy akartak-e segítséget, vagy nem. Én nem küldtem őket sehova. Mondtam nekik, hogy figyelj ide, egyes bajaid, kívásaid
szerintem abból erednek, hogy mikor ugye kisgyerekek voltak, volt szenvedés, volt lelki zavar ebbe a házba, és hogyha akarod, akkor meg tudod találni a segítséget ezzel. De a traumátlanítás, és itt már nem a gyerekeidről beszélek, hanem általában az úgy történik, hogy szakembert kell igénybe venni, vagy az ember önmaga is képes föltárni a saját traumájának eredetét, és akár képes önmagát is traumátlanítani. Általában egy szakembert kell igénybe venni, vagy valaki, aki legalább tud hallgatni rád, és meg tud érteni téged, és el tud fogadni téged, és ahol te biztonságban érzed magad. Tehát nem kell feltétlenül pszichiáternek lenni, sőt, sok pszichiáter sajnos nem tud sokat a traumáról. De valaki olyannak, akiben van az együttérzés, és van elég önbizalom, és valaki legfőlebb az, aki saját magát is megérti, és elfogadja. Te önmagadat traumátlanítottad? Én jártam terapistához, ami segített, amíg rájöttem, hogy ez a terapista most már annyit segített, amit tudott, többet nem tud, és akkor ott hagytam. Szerintem az emberi viszony, a szerető viszony a legnagyobb tanítónk. De mennyi idő után kezdtél érzékelhetően pozitív változásokat észlelni, akár magadon, akár családtagjaidon? Majdnem amint az ember rájön ilyen dolgokra, és elkezdi az ön feltárás pályáját, a pozitív dolgok történnek. Tehát nem lesz minden tökéletes, de javulnak a dolgok. És én merem állítani, hogy ahogy öregedek, minden évtizedben annyival okosabb is vagyok. Eddig még így van. Na most, ahogy tudom, amiről már szó volt a beszélgetésünk első részében, ez az úgynevezett együttérző feltárás, ez egy olyan módszer, amit te és még néhány kollégád együtt dolgoztatok ki, de jogilag levédetted, amiről szeretném tudni, mit jelent ez. Aki ezt akarja vagy akarná megtanulni és alkalmazni, annak jogdíjat kell ezért fizetnie? Igen, ez egy kurzus, egy tanfolyam, orvosoknak, illetve terapistáknak, illetve pszichológusoknak. 4 évvel ezelőtt kezdtük a dolgot, azóta több mint 3000 tanítványunk volt, több mint 80 országban. Nem állítom senkinek, hogy ez a legjobb metódus, de többek között szerintem egy nagyon sikeres valami. Ez az együttérző feltárás, tehát azt jelenti, csak hogy magam számára tisztázzam, hogy ott ül az orvossal szemben a kliens, és vele együtt az ő segítségével feltárják, hogy mi van a problémája mélyén, mi a problémája gyökere, mi az a trauma, ami az életét nagymértékben befolyásolta, mi az a stressz, ami manapság jellemzi őt, tehát együtt tárják föl, hogy úgy mondjam, a beteg lelki állapotát? Igen, de lehet, hogy beteg valaki, de nem föltétlenül, és nem föltétlenül orvos, aki nyújtja ezt a segítséget. Legtöbb esetben pszichológusok vagy terapisták. Legnagyobb kívás az embereknek nem az, hogy másokkal együtt érzenek, hogy saját magukkal együtt érzenek. De ezt irányítani kell egy szakembernek. Segít, hogyha igen, de ez az önegyüttérzés. Olyan sokak vádolják magukat, és visszatusítják magukat. Azt hiszik, hogy nem érdemlik meg a szeretetet, nem érdemlik meg az elfogadást, a tiszteletet. Ez a hitük saját magukról. És ez az együttérző feltárás hány óra alatt juttatja el önmaga feltárásáig, felismeréséig az alanyt? Vannak azoknak, akik elég egy pár ilyen beszélgetés, vannak akik hosszabb időn keresztül követik. És honnan jön ez a jogdíj ötlet? Tehát, hogy ezt levédetted, vagy levédettétek. Szokásos ez az addiktológiai, pszichiáteri szakmában? Nézd, hogyha valaki aránylag híres és sikeres, akkor mindig fent áll az a lehetőség, hogy valaki ezt ki akarja zsákmányolni saját magának. Ez már megtörtént velem is. És szakértői csapat segített téged a módszer piacosításában, illetve a marketing koncepció kidolgozásában? A beszélgetésünkre készülve ugyanis szerettem volna megnézni a te közreműködéseddel készült, azt hiszem az magyarul a címe, a Trauma bölcsessége, sokszor hivatkozott filmet, ám, mint kiderült, ez csak némi hozzájárulás fejében lehetséges, igaz, méltányos áron felkínálták mellé egy több részből álló,
a módszer lényegét ismertető oktató sorozatot is. Ez a te leleményed, vagy kiváló marketingesekkel dolgozol? Én marketingot nem csinálom, de van ez a magyar mondás, hogy a jó bornak nem kell cégért. Merem állítani, hogy bizonyos mértékig azért volt ez sikeres, mert volt benne fantázia, és az embereknek segített. És a terapisták úgy találták, hogy pozitív módon megváltoztatta, ahogy ők kezelték a klienseit. Ebből az következik, hogy akkor ezt teljesen természetesnek vetted, hogy ezt piacosítod. Így van? Arra sose gondoltam, hogy piacosítom, de a kollégáim persze ebben a folyamatban gondolkoztak a piacosodásról, és bizonyos mértékig meg is tették. Ezt azért hoztam szóba, mert kíváncsi vagyok a véleményedre, hogy egy ilyen média megjelenés csak innen a prűd és történelmi okok miatt agyon traumatizált Kelet-Európából nézve tűnik különösnek, mert lehet, hogy te is azt vallod, hogy a ma tudósainak igenis érteniük kell már a piac megdolgozásához is. Te is azt vallod egyébként, hogy a ma tudósainak igenis érteniük kell már a piac megdolgozásához is? Őszintén szólva, én ilyen dolgokkal sosem foglalkozok. Én teszem a munkámat, és van egy bizalmam, hogy amit mondok, amit látok, amit tanítok, annak megvan a saját értéke, és a világ fel fogja ismerni ennek az értékét. Ez a filozófiám, de hogyha valami jót kitaláltál, vagy felfedeztél, persze, hogy akarod, hogy a világ tudjon róla, és persze, hogy akarod, hogy valami jövedelem is legyen tőle, de amit mondom, szerencsére olyan helyzetben vagyok, hogy ilyen dolgokkal nekem nem kell törődni. Ahogy könyveidet és nyilatkozataidat olvasom, egyre inkább csak erősödik bennem az a meggyőződés, hogy a Föld jelenleg nagyjából 8 milliárd lakosa közül alig lehet néhány, aki elkerülhette a sokféle trauma valamelyikét. Valahol azt is nyilatkoztat, hogy a traumatizált emberek szinte törvényszerűen hozzájuk hasonló traumatizált embereket választanak, például politikai vezetőjüknek is. Ráadásul mostanában, mintha egyre több szemmel láthatóan mentális gondokkal terhelt politikai vezető tűnne föl szerte a világban. Nyomon követed a világ és esetleg Magyarország politikai életét? Szoktad úgymond szakértő szemmel figyelni a szereplőket, és ha igen, milyen szempontból mennyire látod megalapozottnak az ezügyben egyre növekvő riadalmat? Nézd, a magyarországi politikai helyzetet és a magyarországi politikai vezetőket nem nagyon tanulmányoztam. Őszintén szólva nem tudok semmit az Orbánnak a gyerekkoráról, stb. De biztos vagyok benne, hogy ha megismertetném magamat az ő gyerekkorával, sok traumát találnak, mert úgy viselkedik. De például a Donald Trumpot tanulmányoztam, az ő életét, és több másik politikai vezetőnek életét tanulmányoztam. És például Trumpal kapcsolatban mire jutottál? A Trump húga és unokaöccse mindenképpen azt mondják, hogy a Trumpnak az apja egy szociopát volt. Szociopata? Igen. A Trump, mikor a ön életrajzát írta, azt mondta, hogy a világ kegyetlen, mindenki ellened van, mindenki bántani akar, a barátaid kívánják a házadat, a gazdagságodat, még a feleségedet is. Most, ha valakinek ez a hite, kegyetlen lesz, agresszív lesz, kapzsi lesz, és nagyon nem bízik senkibe. És ezt le tudod vezetni Trump apjának betegségéből, abból, hogy ő szociopata volt? Akár betegség, akár nem. Ebből a viselkedéséből lett így a Donald Trump. Ezért hazudik olyan sokat. Ő nem is tudja a különbséget. Tehát ez egy traumának egy kihatása. Tehát a beteges, hazudozó felnőttek, traumatizált gyerekek, akik így küzdöttek meg a világgal. Talán Nietzsche, a német filozófus mondta, hogy azok az emberek hazudják ki magukat a valóságból, akiket a valóság megbántott, ha jól emlékszem, ugye? Valahogy így szólt. Ez pontosan így volt, ezt mondta Nietzsche, és teljesen igaza volt. Mert a csecsemő nem hazudik. Senkinek se a természetebe.
természetében ott van a hazugság. A hazugság egy védelem. És mikor kell védni magát a gyereknek, mikor támadják. Én is hazudtam az életemben. Nem olyan betegesen, mint egy Donald Trump, de akkor hazudok, amikor félek, hogy az igazságot megmondom, nem fognak elfogadni. Tehát aki mindig hazudik, mikor még nem is szükséges, ez mindig a traumával ered. Nyilván azt te is egyre szélesebb körben tapasztalod, hogy mind élesebben válik kétosztatúvá a világ, és mintha kibékíthetetlen lenne ez a megosztottság. Lehetséges, hogy minden civilizációs és technikai vívmány, minden modern pedagógiai módszer ellenére az emberiség egyéni és társadalmi traumatizáltsága mind jobban közelíti a már kezelhetetlenségi szintet? Hogy látod ezt? Én nem látok semmit kezelhetetlennek. Tehát nem látom a világot olyan sötéten, olyan pessimisztikus szemüvegen keresztül, de nagyok a kihívások, nagyok a bajok. Fenyeget minket a klíma, mert több millió ember a melegtől nem tud élni, ugye, ahogy éltek. Vagy a víz emelkedik, a tengervíz emelkedik. Ezt csak a teljes analfabéták vagy politikusok tagadják. De aki tiszta szemmel nézi, ez így van. Tehát ez egy teljesen új veszély, ami a világot fenyegeti. Ebből a szempontból igen, a káosz nagyobb most. Éppen azért, mert a hatalmunk és a képességeink annyival erősek, mint addig igen voltak, az azt is jelenti, hogy ha rosszul teszek a dolgokat, a hatások is sokkal rosszabbak lesznek. Ez történik most. Arra vonatkozóan van valami tanácsod, hogy élhet viszonylag teljes életet az ember, ha egyáltalán van ilyen? Az emberi tapasztalat mutatja, hogy még a legnehezebb körülmények között is vannak azok, akik meg tudják találni saját magukat, és akik tudnak egy igazi életet élni. Ez a lehetőség fent áll mindig. Be kell néznünk a saját pokonkba, be kell nézni a saját szenvedésünk forrásait, a saját alkalmazkodási metódusokat, amik több bajot okoznak nekik. Ezzel szembe kell nézni. De azt mondod, hogy ne a világot akarjuk megváltoztatni, hanem mindenki inkább önvizsgálatot tartson, és befelé próbálja meg a legjobbat önmagából kihozni? Nem vagy, mind a kettő. De az egyiket ne tegyük a másik nélkül. Max Károly azt írta egyszer fiatal korában, a bölcsességnek a kezdete az önmegismerés. Fura, hogy ezzel az idézettel fejezzük be, de ha ő mondta, hát ő mondta. Ő mondta, igen. Na jó, hát eddig jutottunk ma, kedves Máté Gábor. Köszönöm szépen ezt a találkozást is. Különösen annak ellenére, hogy beteg vagy, de miután előzetesen vállalkoztál, eljöttél ma ide hozzánk. Megint sok hasznos gondolatot és tanácsot kaptunk tőled, de ha a nézők és hallgatók még megvásárolják a könyveidet is, esetleg további sokféle felismerésre juthatnak a köteteid segítségével, sőt, akár még azzal is számolhatnak, hogy meg is haladhatják saját problémáikat és traumáikat, és fölismerhetik önmagukat. Legalábbis bízunk benne. Köszönöm szépen. Én is nagyon köszönöm. Ez volt tehát a beszélgetés Máté Gábor Kanadában élő világhírű orvossal, addiktológussal, íróval és pszichoterapeutával. Aki úgy gondolja, hogy tanult mai vendégünktől is, kérjük támogassa műsorkészítésünket, de legalább iratkozzon fel közösségünkbe. Támogatni a műsorkészítést a YouTube-on a képernyő alatt a köszönet gomb megnyomásával lehet, vagy a donabli.com Friderikus Podcast oldala is felkínálja ugyanezt a lehetőséget. Itt a teendők már magyarul olvashatók, hiszen ez már egy magyar oldal, és ami ugyancsak figyelemre érdemes, hogy a donabli.com-on a támogatóinknak már áfát sem kell fizetniük támogatásuk mellé. De természetesen hasonló célra továbbra is rendelkezésükre áll a patreon.com is, ugyancsak a Friderikus Podcast oldalon. És aki mindezt nem tudta megjegyezni, nem csodálkoznék ezen, a képernyőnk alatt a tartalomleírás követően minden támogatási forma részletét elolvashatja. Ja, és ha nem is támogatnak, legalább iratkozzanak fel itt a YouTube-on, kérem szépen, illetve ha nem sok a kérésből, esetleg lájkolják a beszélgetést, és osszák meg ismerőseikkel is. Nem fejeztem be ezzel még a mai podcastet, 15 másodperc erejéig türelmükre még számítok, aztán folytatom. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. A műsor támogatója, a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft.
OTP Travel, mert biztosan utazik. Újabb friss beszélgetéssel legközelebb 2 hét múlva jövök, de addig is ajánlok figyelmükbe egy tüneményes személyiséget, Pogány Judit színművészt, akivel szeptember elején 80. születésnapi alkalmából beszélgettem, körülbelül 100 percen át, amelyből nem csak egy igen differenciáltan gondolkodó színésznő, hanem egy igazán kiváló és melegszívű ember portréja is kirajzolódik. Számomra, de sok nézőnk, hallgatónk számára is minden pillanata igen élvezetes volt ennek a beszélgetésnek. Egész kislánykorom óta, amikor mindig már, én 5 évesen már színházasdit játszottam állandóan. Lényeg az, elmentem a felvételére, de nem készültem rá, tehát én nem válogattam becsületesen verseket, monológot, minden. Iskolai ünnepségeken állandóan szavaltattak, és amiket amúgy is tudtam, mondjuk Lenin lámpája, meg mit tudom én, tibeti foglyok. Tehát ez olyan verseket, amiket amúgy is tudtam, azokkal mentem felvételizni. De már az első rostán kiesett, ugye? Hát semmi érdekes nem volt bennem. Tehát én civilbe egy teljesen jelentéktelen szürke veréb, ázott veréb voltam. Tehát egy sérült gyerek oda bement, és nem tudta, hogy egyáltalán miért van ott. Másodjára már ezért is nem jelentkezett, mert félt attól, hogy meg fogja ismételni az első kudarcát? Persze, pontosan tudtam, hogy én egy felvételi vizsgán semmit nem tudok megmutatni abból, amit viszont én már tudtam magamról, hogy nekem milyen kincsem van. De ugyanakkor annyira színész akart lenni, hogy esténként, ha jól olvastam valamelyik visszaemlékezésében, az akkori munkájáról, a bíróságról hazafelé menet Kaposváron, mindig a színház parkjának járdájáról nézegette a színház épületét, és találgatta, hogy vajon mi történik az ablakok mögött. Igen, tehát a vágyakozás az nem múlt el soha, az megvolt, csak én tudtam, hogy én nem úgy nézek ki ma, hogy egy színésznőnek ki kéne nézni, tehát én nem bíztam abban, hogy én belőlem színész lehetne. De a vágyakozás az megvolt, és Isten bizony néha jobbra-balra lefelé kellett már néznem, hogy ne lássák azt, hogy a könnyem is folyik. Tehát én olyan ellenállhatatlan vágyam volt, hogy már azt gondoltam, hogy már nem színésznek, hanem bárminek, takarítónőnek, bárminek, csak hogy belül lehetnék. A színházon belül. És akkor tényleg, ahogy néztem, hogy gyúlnak ki az ablakok, és amikor már végül benn voltam a színházban, akkor derült, hogy a legfelső emeleten, ahol a legtovább égett, még éjszaka és égett a villany, ott a mosoda volt, és a mosóicuka mosott el adás után. Ha esetleg nem látták, a youtube.com-on, a Friderikus Podcast oldalon kérem keressenek rá erre a beszélgetésünkre, mert tényleg megéri. De amíg legközelebb találkozunk, bőven látnak, találnak nézni vagy hallgatni valót csatornánkról. Egyrészt ezzel együtt immár 103 podcast közül válogathatnak, csak hogy néhány kettcsináló vendéget soroljak, például a sokszorosan meghurcolt Iványi Gábor lelkésszel nem csak egyházának szűnni nem akaró üldöztetéséről, hanem az országot sújtó kormányzásról is szót váltottunk. De összehoztunk egy vitát Magyar Péterről, Kele János közgazdász publicista és Csillag István jogász között, illetve egy másik podcastben kikértem Vásárhelyi Mária szociológus véleményét is, ugyancsak Magyar Péterről. De érdekes lehet azok számára, akik nem látták, nem hallották, a sok vihart kavart beszélgetés a szexuális önismeretről, a gyönyörtudatosságról és az orgazmusról Kékes Réka szomatikus szexológussal, aki még azt is nyíltan vállalta ennek a beszélgetésnek egy adott pontján, hogy életének bizonyos szakaszában szexmunkásként kereste a kenyerét. Ugyancsak ajánlom figyelmükbe az Orvoslás már küszöbön álló jövőjéről szóló podcastünket, ami Heidegger Tamás orvosbiológiai mérnökkel készült. Ez Gyógyítás másképpen címmel van fent az oldalunkon, illetve Kulka János színművészt és elbűvölő nővérét, Kulka Janina patológus professzort is, a vendégeink között tudtuk pár hónappal ezelőtt, ezt a találkozást is nagyon ajánlom azoknak, akik esetleg lemaradtak róla. És aki igazi kuriózumra, mondjuk úgy szórakoztatóan intellektuális párbeszédre vágyik, kérem, az nézze vagy hallgassa meg a Krasznahorkai László íróval nemrégiben készült podcastünket. Na, és a YouTube oldalunk 6. vízszinte sorában már 321 szórakoztató, közéleti, tudományos archív anyagomat is megtalálják, sok világsztárral együtt. Ezek olyan műsorok és műsorrészletek, amelyeket annak idején még televíziósként készítettem. És akkor 2 hét múlva ugyanitt.